A nemrég nyílt mozi galéria kiállításainak köszönhetően Berettyóújfaluhoz vagy a környékhez kötődő, itt élő embereket ismerhetünk meg alkotásaikon keresztül. Így volt ez április 24-én is, Ős Barna Lósors című fotográfiákból álló tárlatán is. A gyermekkori általános iskolai évekre visszagondolva, megnyitójában Vitányi István, mint egykori évfolyamtárs idézte fel a Varga műterem tulajdonosát Varga Zoltánt, ahol egyébként Őjüs Barna is ismerkedett a fényképészettel. Később az érettségi után Németországba ment tanulni és dolgozni is. Fényképezőgépe fókuszába nem véletlenül került kedvenc témaként a ló. Ez úgy kezdődött, ugye, hogy valamikor vállalkozó voltam, és nagyon sok emberrel foglalkoztam, és amikor ebbe belefáradtam, akkor én kimentem a lovakhoz, és elkezdtem fényképezni őket. Tulajdonképpen a sok fotóból lett egy kiállítás anyag. Berettyóújfalu a nem is a szülő falom, de mondhatom azt, hogy itt nevelkedtem, itt jártam általános iskolába. 19 éves koromig itt éltem, és édesanyám, bátyám, hál' Isten még él, és úgy gondoltam, hogy élik ezt a kiállítást itt is megjelentetni. Relaxálásnak gondolom a fotózást, ugye, maga az állat, meg különösen a ló, az meg különösen megragadott. Én úgy gondolom, hogy én meg sikerült nekem másképp ábrázolni a lovakat, tehát nem a klasszikus éves naptáron, egy kicsit közelebb kerültem a lóhoz, és úgy gondolom, hogy vannak a fotóban érzelmek. Milyen érzés most itt Berettyóújfaluban kiállítani? Hát nagyszerű, meg nagyon izgatott is vagyok. A fotóimat is elég régen láttam. Közvetlen az érettségi után Pihalkeresztesen érettségiztem. Külföldön Németországba kerültem ki. Hát most vagyok haza telepedőbe, fél lábbal még kint, fél lábbal már itt van. Eltelt 42 év. De hát ugye, ahogy mondják a klasszikus kifejezéssel, hogy a gyökerek azok visszahúzzák az embert. Korábban Németországban volt állandó kiállításom. Ott üzemeltem egy magyar éttermet, és tulajdonképpen ezek annak a helyiségei adtak otthont a fotóknak. A kiállítás megnyitót egy bihari népdalcsokor zárta Berettyóújfalui és Hencidai népdalkörösök előadásában. A nagy utcán végig mennél.